Halló, sziasztok, jó reggelt! Lehet engem látni, hallani? Kérek szépen akkor ötösöket, ha láttok, ha hallotok. Jó, tízes. Jól van. Akkor azt jelenti, Brigi, hogy te nagyon hallasz. Jó, rendben van. Na hát, szép létszámban vagyunk itt ma reggel, ahogy látom. Na de se baj, hát itt jó bulival indult a reggel, úgyhogy már mindjárt egy kicsit más hangulatba kerültünk. És nagyon jó volt ez a felvezetés, ugyanis ma a hatástöbbszörödésről fogunk beszélni. És milyen érdekes, pont egy ilyen koncert kapcsán ez jut eszembe, hogy miért is megyünk el ezeknek a híres embereknek, vagy a kedvenceiknek a koncertjére. Ugyanúgy megvehetnénk a hanganyagaikat, a lemezeiket, hát talán meg is vesszük, és akkor otthon is hallgathatjuk őket, de mégsem az ugyanaz az élmény, mint hogyha ott vagyunk a koncerten, és részesülünk abban az energiában, hisz pont ezért fizetünk, és ezért megyünk el, hogy ezt ebben az élményben részesüljünk. És igen. És pont nem véletlenül választottam ma reggel ezt a témát, hogy hatás többszöröződés, mert egy picit a rendezvényekről fogok beszélni, és hát mondom még egyszer köszi Árpénak, hogy ezt a jó hanganyagot betette, és ezzel tudtuk indítani, mert egy picit ilyen rávezetés volt, hogy az énekesnek sem mindegy, hogy egyenként énekel egy-egy embernek a lakásába, vagy az otthonába, vagy hallgatja a telefonján az adott zenét, viszont más, hogyha egy termet meg tud tölteni. És nagyon érdekes volt, hogy mi még az előző üzletünkben voltunk, és az AC/DC-t koncertet, tehát jó pár évvel ezelőtt volt itt Budapesten is, és hát több mint 12 000 ember volt a Budapest Sportarénába, és mi itt ilyen pillanatok alatt adták el a jegyeket, és mi is egy ilyen rendezvényre készültünk, és hát a miénk közel sem 12 000 fős volt, ez azért azt megjegyezném, de pont ez a gondolat volt akkor is, hogy mit tudnak ezek az emberek, ezek a akkor már 61 néhány éves emberek, hogy még mindig annyi év után sikerül a világ bármelyik országában egy koncerttermet, vagy egy sportarénát megtölteni, hogy vajon miért mennek oda az emberek, és akkor pont ez fogalmazódott meg bennem, hogy egyetlen egy dolog miatt, az élmény miatt, és arra az időszakra ők ki akarnak kapcsolódni, és azt a valamit ők haza akarják vinni, és az elkövetkező időben abból a valamiből akarnak ők táplálkozni. És ugye, hát nekünk is lesz egy rendezvényünk a jövő hét szombaton, és én pont erre szeretnék buzdítani mindenkit, hogy ha valóban élményt szeretnél, ha valóban táplálkozni szeretnél, ha valóban töltődni szeretnél, akkor gyere el a rendezvényre, mert ott a helyed. Egy nagyon okos kollégám mondta korábban, hogy, illetve ez az ő szavajárása volt, hogy rendezvényezel, gazdag leszel. És ez nem véletlen, mert azok az emberek, akik ott előadnak, azok nem véletlenül ők adnak elő. Ők ugyanazt akarják nekünk nyújtani, mint egy AC/DC előadó, akinek az a feladata abban az időben, hogy azok az emberek, akik ott vannak, azokat maximálisan szórakoztassa, feltöltse, és véletlenül se keltsen csalódást, vagy a következő időre is úgymond hát magához láncolja, hogy a rajongója legyen. És ezt adja a rendezvény tulajdonképpen, hogy rajongói legyünk annak, amit csinálunk, és valahol ezt váljunk a szenvedélyesen ragaszkodjunk ehhez. És ez nagyon érdekes, mert a januári rendezvény, ugye nekem a decemberi volt az első, én akkor döntöttem el, hogy fogok csatlakozni ehhez a céghez,
és hát nagyon örülök ennek a döntésemnek. Aztán a januári rendezvényen, és jelzem, a decemberi rendezvényen volt egyedül voltam, tehát se vendég nem volt velem, se akkor még munkatársam nem is volt, sőt, még az Árpi sem tudott eljönni, tehát ilyen nagyon-nagyon rossz érzés volt ilyen szempontból, ott egyedül ücsörögni a hátsó sorban, és olyan faramuci helyzet volt. Aztán a januári rendezvényen akkor már lényegesen nagyobb létszámmal voltunk jelen, és ez olyan hatással volt az elkövetkezendő időre, most például Romániát tudom kiemelni, ahol hárman voltak Romániából, és ugye ők a rendezvény után eldöntötték, hogy ők magukkal visznek engem, tehát kb. Ilyen fél órán volt összecsomagolni, és mentünk. És pontosan ez, hogy nem tudod, hogy melyik munkatársad fog ott, most csúnyán fogalmazva, fényt kapni, vagy akár te, egy olyan mondat fog elhangzani, vagy egy olyan előadó lesz rád hatással, vagy egy olyan kollega lesz rád hatással, ami téged elindult utána egy ilyen iszonyú fejlődési úton, vagy egy ilyen sikerúton, ha tudunk így is fogalmazni. Tehát ugyancsak ezt mondta nekem az egyik mentorom, hogy ahány emberrel, vendéggel, munkatárssal veszel részt az rendezvényen, a következő hónapban olyan százalék arányban tudsz növekedésre számítani. Tehát, hogyha te egy vendéggel mész a rendezvényre, akkor az egy plusz 10%-ot jelent. Tehát vagy te, és még egy plusz 10%-os növekedést tudsz elérni az üzletedben. Ha kettő vendéggel vagy munkatárssal, akkor az plusz 20%. Tehát, hogyha te most, ahol vagy, és te egy 100%-os növekedést szeretnél elérni, akkor az a minimum, hogy a csapatodból, vagy a vendégeid, vagy bárki, de rajtad kívül még 10 vendéggel ott vagy a rendezvényen. És akkor tudsz növekedésre számítani. És ez a minimum. Tehát nem szabad ezeket a rendezvényeket nagyon félváról venni és lesöpörni, úgyhogy ez is csak egy rendezvény, hát nélkülem is megtartják, én úgyis tudok egyébként mindent, és stb. Nem tudsz. Még akkor is, ha mindent elolvastál, ha akkor is, hogyha már minden képzésen részt vettél, és már a profik profia vagy, akkor sem. Tehát azok az energiák, amik ott összefonódnak, azt egymagadból, kazettákból, könyvekből, nem tudod összeverbúválni. Azt is szokták mondani, hogy egy ilyen rendezvényen átlagosan 10 év tudását tudod magadba szívni. Tehát egy fél nap alatt képzeld el, hogy egy olyan tudáshalmazt tudsz beszippantani, mint hogyha 10 évig tanulmányoznál. És azért ez nem mindegy. Akárha csak a költségeit nézzük, akár hogyha csak az időhatékonyságát nézzük, és nem beszélve az anyagi nyerességéről is. Tehát én arra biztatlak benneteket, hogy azért még bő egy hetünk van a rendezvényig, és addig gondoljátok végig. Tudom, hogy vannak itt közöttetek olyanok, akik külföldön élnek. Tudom, hogy van, akinek ez éppen most repült vissza, most konkrétan Brigitte, átgondolok, most repültél vissza Angliába, nyilván, hogy ez nem annyira egyszerű, hogy puff, visszarepülni ide. De akkor viszont old meg, szervezd le, hogy ha nem is vagy te ide, legyenek a rendezvényen vendégeid, hisz a szponzorok ezért vannak, hogy támogassanak bennünket, támogassunk benneteket, ha nem tudtok ott lenni, valamilyen nagyon-nagyon-nagyon-nagyon komoly kifogás lehet csak úgymond az igazolt hiányzásnak az oka, viszont akkor dolgoztass meg a szponzoraidat, és szervezd le, hogy ott legyenek, mert ez a sikernek az alapja. És nagyon érdekes volt az elmúlt rendezvény, és rengeteg új információt kaptunk. Minden alkalommal kapunk új információkat. Most például februárban, ugye most a februári rendezvényen megtudjuk, hogy hol lesz a, illetve még már tudjuk, de azért megtudjátok ti is, hogy hol lesz a budapesti, ugye első Questra irodának a helyszíne, hova lehet menni, mit lehet mondani a vendégeknek. Ugye itt lesz a Kristóf,
aki az elmúlt alkalommal is nagyon-nagyon okosságokat, nagyon nagy okosságokat mondott nekünk, amik az üzletépítésünket segítik. Így lesz újra a Dániel. A Dániel ugye az osztrák felső szponzor, aki már ilyen gigantikus sikereket ért el. Tehát olyan sikereket, amire szerintem mi még csak talán álmodni se gondolunk, vagy hát ha gondolunk is, de azért ilyen nagyon félve merjük elhinni, hogy talán velünk, ne talán, véletlenül, valamilyen nagy szerencse kapcsán is megtörténhet. És a Dániel is egy húsvér ember, egy nagyon-nagyon humorral megáldott, nagyon-nagyon jó fej, tehát én egyébként is ilyen, szeretem az ilyen gigaszangvinikus előadókat, na ő ilyen, és ezt nagyon át is tudja, ezt az életérzést nagyon át tudja adni, hát ő is itt lesz, ugye a januári rendezvényen nem volt itt, most a februári rendezvényen, hála jó Istennek, hogy ő is itt lesz, tehát hozd el a vendégeidet, és mutasd meg, hogy na figyelj ide, na ez az, amiről én beszélek, én ezt fogom elérni, amit ő, na figyelj ide, te is el tudod érni, ott nyavajgunk a kis hétköznapi életünkbe, és nézd meg, hogy az, aki teszi a dolgát, az mit tud elérni, mit tud kihozni ebből az üzletből, ebből a lehetőségből. Hallgass meg őket, tehát ha nem hiszel nekem, mert én, mit tudom, én a barátnőd vagyok, vagy én még nem tudtam ilyesmit letenni,